Sziasztok! Lassan megérkezem a tanyavilágba, és hát lesz egy utasom, akit el fogok vinni, mert hát nagyon fontos feladatunk van, hiszen neki kell biztosítanom valamit, amiben most ő hiányt szenved. Na de hamarosan láthatjátok, kiről van szó. Jól ismert személyiség, híres, méltán híres, egy csatorna töltelék mondjuk, tehát sőt, 2 csatorna töltelék, 3, 4, 5, sok csatornája van, azt tudom. Na, hamarosan találkozunk. Nem tudom, ismerőse néhány utóknak ez a útszakasz. Elnézést az ablak törlőért, de hát sajnos esik az eső. Ismerősnek kéne lennie. Ha más nem, az útszakasz végén ott van a borotválkozó tükör. Az ottni, és ez a civilizáció határát is jelöli egyben. Innentől kezdve vége az aszfaltozott útnak. Sajnos itt már kicsit döcögősebb az útvonal. Na de ott én látok már valamit, ami ott jól felismerhető. Egy behavazott napelemtábla. Ott a behavazott napelemtábla. Na, szerintem most már sejtitek, hol vagyok. Ott van, megjött, itt van. Jött ide, beteg látogatóval. Na hello! Hát a betegség az nem múlik olyan könnyen. Üdvözöllek! Jó napot kívánok! Hát magad uram, aki nem ismerné a csatornáját, és hát, ahogy mondtam, új autót veszek. Mutatnám is. Hát magad uram, ugye eddig is Suzukit vettem, elárulom, hogy most is Suzukit fogok venni. Úgyhogy, hát, ő ezzel jött. Remélem elégedett lesz Gábor ezzel az autóval. Igen. Szóval lesz... Elviszem egy próbakörre mindenképpen. Helyes. Szóval, hát mesélj csak nekem. Ez az az autó, amit a becsületes snappernek felajánlottál? Ja nem? Nem. Azt hittem, hogy ez az az autó, de na mindegy. Szóval, hogy igen, ő a boldog eladó, tőle fogok vásárolni egy autót, de elárulhatom, hogy bár nagyon szép ez az autó, de nekem egy picikét gicses. Igen, azt mondta, ez nem kell neki. Én nem szeretem az ilyen modern autókat, túl sok combpúter, meg ilyenek vannak benne, úgyhogy én egy másik autót fogok tőled venni. Finnyás, meg fehér, meg koszolódik, az a baj vele. Azt elárulhatom neked előre, hogy én hajlandó vagyok azért az autóért akár 10-szeres árat is adni, ahhoz képest, ami a becsületes snapper legalsó ára volt. Az jó, oké, azon majd még elgondolkodom útközben. Szerintem bevágom majd a levelet, amit kaptam tőle. Igen. Jó, csak meg tudjátok nézni, hogy milyen minimum és maximum árat ajánlott neki a becsületes snapper, és én azt mondom, hogy a minimum árnak a 10-szeresét láthatatlanban kifizetem azért az autóért. Na hát megérkeztünk, és már fikázza az autót, tehát hogy komolyan, örülne, hogy kap egy jó autót. Mondtam, hogy nagyobb kocsira álltunk, ugye szedán, tehát ez már olyan autó, amit az óvodában is rajzolnak a gyerekek, hogy zügy. Nem fair. Már lépcsőzetes autó, ugye? Lépcsőzetes autó. Na nézd, itt van, itt mohás, baszd meg, mohás. Mert ez bioautó, érted? Zöld hajtás. Az a csomagtartó, még egyszer. Igen, elviszek egy roncs csomagtartót. Hova teszem otthon? Hát mit tudom én. Így is, mert úgykor megkaptam az egyik kritikát, az egyik nézőtől, hogy úgy néz ki az udvar, mint egy cigánytanya. Na, lehet ezt látni egyáltalán? Erre visszaírtam, hogy rasszista paraszt vagy. Lógnak valami vezetékek. Erről tudsz valamit? Mi ez itt? Nem tudom. Itt lóg valami vezeték. Ott egy saru. Oké. Pótkerék az van benne? Persze van, nincs föl. Menjünk nyugodtan, nem bánt az ki kell pakolni innen, azt nem akartam. Jaj, nem, nyugodtan fölött hagyd, de megfogom ezt neked. Így van. Itt a pótkerék. Ez viszont szerintem gyári. Te
tehát akkor most már az használhatatlan ezek szerint. De föl van fújva. Oké, csak hát az már szét van repedve, gondolom én. Na, van kulcs? Érkezik a kulcs. Jesu Domine. Nézzük, ilyenek jönnek le a cipőmről. Hát... Aztán te és anyám, mi? Azt még anyám azt mondja, hogy én lakok civilizálatlan környezetbe, baszki. Hát ehhez mit szólna? Jaj, de furcsa ez a műszerfar így. Tényleg fordulatszámmérő nélkül. Hát anélkül nem érhet az élet egyébként. Hát nem, mintha nézegetném, csak hát ugye megszoktam. Kuplung. De gyorsan megy ez a kuplung befelé. Nézzünk egy indításpróbát. Várj a váltó. Meg se néztem még, hogy jár. Figyelj, pöcre indult. Pöcre. Elég hosszú pöc volt ez. Mínusz 20 000. Mennyit kell fizetnem? Hol tartunk? Kicsit ketyeg azért. Mit mondtál, mennyi van ebben? 460 000 kilométer? Szóval mennyi kilométer van benne? 89. És hányszor fordult körbe? Egyszer sem. Egyszer sem? Na, próbáljuk ki. És ez itt lakhiba. Most nézem. Hogy néz ez ki? Az ittem kosz. Azaz. Mínusz 70 000. Lefesthető kosz. Mínusz 70 000. Mínusz 70 000. Na jó, álljunk egy kicsit előrébb. Én nem állnék oda a helyedbe. Ajaj. Azt hittem tudsz vezetni. Na nézzük, egyes. Nézzük, hol fog a kuplung. Ó, hát és itt mi történt? Azt nem láttad? Ezt nem láttam. De kár, hogy észrevetted. Azt a 700. Ajjaj! Na! Hát figyelj, a pedálok azok nagyon jók, mert az egyik fönt fog, a másik lent, csak az a baj. Pont fordítva, mi? Pont fordítva, mint kéne, a fék fog lent, és a kuplung fönt. De nem, egyébként nem, tehát jól, tehát most így egyszer léptem rá a fékre, meg a kuplungra, de egyébként jó volt. A kuplung nem volt vészesen alacsony, az asszonyi az följebb fog. Az enyém mondjuk lejjebb fogott, de az enyémben 1 éves kuplung tárcsa volt. De a fék az ott, hát most amennyit ráléptem, az ott jónak tűnt. Tehát, hogy az a kilincs az azért az csökkentő tényező. Kilincs, ami nincs. Kilincs, ami nincs. Na jó. Figyelj, én átöltözöm a munkásba, jó, gyere be, aztán. És akkor aláfekszünk, megnézzük, hogy mit látunk. Oké. Arra a papírra. Erre a papírra töpöszkedjek? Add ide ezért a kamerát egy kicsit megfogom. Jó, addig fog meg. Ez nem fog átazni, ez a papír itt? Hát kell 2-3 időtek bele, akkor tök minden van még. Ja, hogy ez ilyen sok. Ó, nagyon jó, duplán, akkor ez jó lesz. Persze ilyenkor fúj a szél, amikor homok a szélben! Lámpa kell? Lámpa nem kell szerintem, hát mindjárt kiderül. Na szóljak kell, akkor. Várjál, majd megpróbál bemászni. Bár nem tudom, hozzá kell, na mindegy. Na nézzük, mit látok. Húha, semmit nem látok. Szóval hozzak lámpát. Jó, hozok lámpát. Várjál csak. Most mondjad? Nagyon frissen van ez lekenve a vázvédővel. Mit takargat? Mit akar? Hát maga mit akar? Itt kicsit így. Ha benyomtam egy reflektort, vagy egy milyen nehéz ez a lámpa. Nyomtam egy vakut. Bazd meg, ez túlvilágít itt mindent. Még egyszer megnyomod kevésbé világít, csak akkor lehet, hogy vibrálni fog a gép. Na, várjátok, akkor kikapcsolom a vakut, és akkor tudok egy ilyen nagyobbat is fogni ezen az autón. Átváltok fejjel lefelére. Így kényelmesebben elfér. Hogy lássam, hogy Gábor mit lát.
Na, hát én azért azt látom, hogy azért itt valami be lett kenve alvázvédővel, valami kis saras dolog. Jó kérdés, hogy itt mi a helyzet a bekötési ponttal. Tényleg szépen ápol és eltakar az alvázvédő. Ezt ember meg nem mondja, hogy mi vele a helyzet. Úgyhogy jó kérdés. Ha kiesik a futómű és meghalok, te vagy a hibás. Oké. Nézzük meg a túloldalt, a hátsót. Nagyon szépen le van kenve, de ez mikor lett lekenve, nem tudod? Nem tudom, sajnos nem tudom. Mert nagyon frissnek tűnik. Nem tudom, mikor lett lekenve. Lehet akkor, amikor egyébként a kipufogó javítva lett, és az meg viszont frissen van javítva. Aha. Ezt nem tudom megmondani sajnos. Mert így nem nagyon lehet látni, hogy ott mi van azzal, az egy szépség hibája van a történetnek, hogy ez tényleg ápol és eltakar. Na nézzük meg, hogy mit lát közben Gábor. Hát, most ezt így látatlanba talán. Már itt is kilóg alóla valami kis rozsdás bigyó. Jó kérdés. Mindjárt átmászok még a túloldalra, de sokat nem látni ebből őszintén. Szóval tényleg be van vastagon ganézva. Itt azért már kicsit megindul, de itt ez a rész, ez mondjuk talán fémből van. De ez a kevésbé kritikus, itt tényleg még ezek a bekötési pontok, amik problémásak. Átmászok én a túloldalra is, ha oda beférek. Beférek? Hát valami nagy kő ide van gurítva. Azért ne tudja bemenni, igen. Nem baj, egy kicsikét arrébb? Nyugodtan. Gurítom a kevésbé rossz lábammal? Fú, te! Az öreg testeddel milyen nehéz ez már. A lámpa meg a túloldat maradt. Na, oké, hozom a lámpát, jó van. Dolgozzál legalább valamit, ha itt gerészkedni akarsz a szegény anyasi emberekkel. Ó, Jézus, te hova raktad azt a lámpát, te? Hát oda, hogy világítson előre. Azt én értem, de hát én meg hogy érem azt te? Nem éred el? Jaj, megvan. Jó, csak a sóderbe kellett. Innen így fekszem, úgyhogy már csak a telefon kijelzőjén keresztül fogok bármit is látni abból, hogy mit látok ott. Tessék. Köszönöm. Én meg majd a videót, amit majd közzé teszel azon. Én is majd, hogyha megnézem nagyba a videót, mert így nem látok alá. Mindegy, akkor már megvetted, tehát nem gond. Igen, az a baj, akkor már megvettem. Nézzük meg itt. Igen, itt azért egy kicsit rozsdul. Ez már itt nem fém. Itt ezen a fóton. Ott van valami? Igen, hát itt már csak rozsda van. Ott már csak rozsda van. Milyen autót adtál, ami ott rozsdalt? Igen, ez itt azért... Igen. Aha. Ez itt. Meg itt is. Oha. Te. Ez itt lyukas. Azt mondtad, nem lyukas, ez itt lyukas. Nem, én nem mondtam ilyet, azt mondtam, hogy azt mondtad nekem, hogy az alvázvédő ápol és eltakar. Na, de azt a lyukat nem takarta el. Nézd, csak itt föl tudod kapargatni. Nem biztos meg tudom nézni. Itt egyszer itt van valami, csak ki tudok tapintani, de itt konkrétan, itt el tudod kezdeni lehámozni róla. Hát még talán nincs átlyukadva, mert mögötte rozsdás fém van. De ott már megindult. Hát ott kicsit túl exponálja a videó. Ott már megindult róla. A felső réteg elkezdett lehámlani. Tudod, ilyen levesesedik. Most azt nem tudom, hogy most megállt a kamera, vagy nem. Nem, még veszi, csak levesesedik ott a lemez már. Valahol volt? Ott, nem ott az? Aha, és hogy valami víz is csöppent rám. Fókuszt azt nem sikerült rárakni. Most látszik. Ott látod? Ott levesesedik már a lemez, igen. Látod? Na? Ott, igen. Az ott látszik, igen. Ja. Igen. Ott talán tiéden jobban látszik, mint ahogy én. Meg ott is kezd, látod, rozsdulni. Igen. Jó, és akkor így bejön nézzünk alá. Akkor mit látunk még? Mit látsz, Laca? Ott sár van. Igen, az is még. Világítasz oda? Várjál, hova? Nem, másik, jobbra, erre. Aha, azaz ott. Mit kéne látnunk még? Azt látjuk még ott. Nem nagyon látjuk, hogy milyen a bekötési pont, ugye mert az le van kelve alvázvédővel. Igen. De hát
Ez ilyen tipikus snapper autó. Vastagon lekelve. Megnézzük a hátulját is, még ide is bemászok. De ide is csak ilyen félig térdelve tudok bemenni, tehát igazándiból itt sem sokat fogok látni. Így próbálok így elfeküdni valahogy, de hát bazd meg! Januárban már műtik a térdemet. Na! És akkor el tud képzelni, Gábornak a vevői pont ugyanezt csinálták az autójánál, így fetrengtek alatta, és nézték. Hát egy picikét rozsdul, de talán nem olyan vészes. Jó van, hát figyelj, majd megalkuszunk. Ez kicsit foglalkozós az alja, úgy tűnik, amennyire innen látom, de majd ha egyszer lemosattam az alját, és alá tudok rendesen feküdni, kiderül. Jó van. Figyelj, tartom az ajánlatomat, hogy a 10-szeresét megadom a becsületes snapper által kínált sáv alsó árának. Tehát amit ő azt mondta, hogy tollig, ugye, a toll 10-szeresét megadom. Akarsz-e valamit alkudni ezen? Azért ez 10-szeres ahhoz képest, amit a kopasz ajánlott, szerintem nem rossz. Gondolj bele, 10-szer annyit fizettek érte. Na, akkor áruljuk el, hogy mit kopasznak te írtál. Igen, írtam a kopasznak, azt írtam, hogy én ezt az autót, hogy mit szeretnék kérni érte, mondtam, hogy nem tudom, fogalmam sincsen, írtam egy 400 000-es árat, és azt mondta. Mondjuk erre én is azt mondtam volna. Nem, hát figyelj, próbálkozni kell, tehát hogy a kevéssel indítasz, akkor kevésbé tudsz indítani. Igen? Szóval 4 kilót akartál kapni ezért? Hát azt mondtam, hogy ennyit, és akkor kopasz vissza. Ezért a rozsdás romhalmazért, oké. Így van, igen? Pontosan. És visszajött a kopasz nekem, hogy hát kedves Levente, enyhén szólva is túláraszta ezt az az autót. Küldött egy linket, maga ezt megvenné 200 000-ért, ami itt van, nem 400 000-ért, amit írt, és ott volt egy ilyen 200 valány ezeret futott, de szép állapotú, külsőleg szép állapotú autó. Na, biztos nem volt lyukas az alja. Hát az a kívülről nem látszott, ugye? És azt mondta, hogy hát ilyeneket szokták, itt erről beszélünk, ilyeneket szokták ott hagyni nálam. Az ilyen foltos tetejűekre gondolt? Igen, ilyeneket, 0-tól 50 000 forintig. Én kellemesen derültem rajta, azért hozzáteszem tehát. Na és hát ugye ezt mondtam, hogy az alsó ársávot hajlandó vagyok meg 10-szerezni, tehát olyan 0x10. Majd az alkurészét videón kívül. Tehát figyelj, azt mondtad, mentél vele, nem zörgöd, de hát elmehetünk, menjünk el egyet. Hát befelé nyílik a kapu. Jó, menjünk el egyet. És akkor megnézzük. Na, ilyen egy érzés vezetni az új autót. Nagyon jó. Majd velem itt vagy jobbra menjünk el. Itt jobbra? Jó. Van esetleg valami parkoló, ahol lehet forogni, hogy féltengelyt nézzük, tudom, vagy ilyesmi? megnézzük majd, ha helybe forogni. És akkor itt majd... Nem vagyok itt járatos. Itt majd balra megyünk, így vigyázzunk, mert ez jobbra elsőbséges, vagy mi? Hát persze. Balra menjél. Oké. Csak eljövök a megfelelő helyre. Okay. Szélén kanyarodunk. És akkor közben mutatjuk az utat is, hogy merre megyünk. Kicsit Ferdi mutatja az én kamerám, de hát majd megoldja valahogy. Hányas motor van? 1000-es? 1003-as. Igen, érzésre 1000-esnek tűnik. Ugye? Igen, kb. Úgy gyorsul, mint az asszony 1000-esre, de egyébként tényleg kicsit kókatag. Most komolyan, mondjuk az enyém az jól gyorsul. Hát, fogalmam nincs semmilyen érted. Nekem az egy szimpatikus. Itt merre menjek? Menjek balra, most másra nem tudunk menni szerintem. Hogy ne tudnánk, arra is van, itt mindenfelé. Ja, így van. Ezek az ilyen 40-es utak, tehát így úgy szokott menni Gábor 40-esen, tehát ez... Ezt most hagyjuk. Nem látszik a kilométer-óra, tehát 40-nel megyünk, én igen, látom. De majd valaki megszámolja a villanyoszlopokat, tudják hány méter egy villanyoszlop, és akkor majd az alapján följelentenek, hogy mennyivel megyünk, úgyhogy nem így fogjuk kihúzatni, még csak véletlenül sem. Tudok egy olyan helyet, ahol tudod majd kicsit kihúzatni. És nincs villanyoszlop. A rossz úton ezt tény el kell mondani, hogy nem kopogós a futómű, hogy azért valami jót is mondjunk. Plusz 50. Na jó, de ugye 10-0-ról indulunk, tehát ugye itt az a helyzet. Itt merre? Balra, jó, van itt egy mackó sajt, úgyhogy megállunk. De ez még mindig párás ez az ablak, vagy koszos? Ez inkább koszos szerintem, hát ez... Gyenge ez az autó, de most komolyan gyenge. Egyesbe, ahogy itt elindultunk, tényleg harmatos. Mit mondtál, hogy 86-os benzint tankoltál vele?
Igen, az volt éppen a kútnál. De most komolyan, százas van benne. point félretéve egyébként gyengének tűnik az enyémhez képest. Azért is akartam megnézni, hogy akkor nézzük már meg olyan helyen, ahol meg lehet majd tépni, mert most ez az elindulás alapján is olyan kicsit olyan hármatosnak tűnt. Egyébként a váltó szépen egyben van, tehát hogy most megint, tehát kénytelen vagyok időnként jókat is mondani. Tehát tényleg szépen, nem az van, hogy mint ilyen hígtakonyba, mint mondjuk az enyémben volt már, hígtakonyba kavírjázol a váltókarra. Nem tudom milyenek a gumik, hogy mennyire merjem kanyarba neki tolni. Ésszel, hát nem tudom, tehát hogy... Ésszel? Jó, ész nélkül is lehet persze, de... És csak ott lesz majd a településtábla, onnan már lehet menni. Lassan üveghangon megy az autó. Ez tényleg kókat. Most viccet félretéve, hármatos. Alig értük el a 80-at kettesbe. Nem tudom, eddig kell menjen. Hát nem 80-ig. Más az áttétele. Nem 80-ig kell mennie. Mi ez, 6 sebességes? 5 előre, 1 hátra. Elárulom, nem 80 a vége a kettesbe ezeknek a Suzukiknak. Legalábbis nem ilyen lassan meg semmi. Tehát tényleg az kókat. Nem tudni, azt mondja, meg kell nézni, mi a tök lehet vele. Az tényleg gyengúc. Ez meg most a 3-as, vagy az 5-ös? Ez a 3-as. És ugye azért kellemetlen, mert például, hogyha megyünk az IKEA raktárnál, ott van az a nagy domb fönt, ott például rendszeresen ugye én megyek kihúzatva, és ott megelőzöm az egész sort, és ott egy nagy emelkedő van. Az asszonyéval nem lehet megcsinálni az 1000-essel, de az 1.3-assal meg lehet. Micsoda helyek az, mert a Tátra, vagy mi? Igen, így van, ez a Tátra. Jó, figyelj, egyébként szépen megy, leszámítva azt, hogy valamiért gyengének tűnik, de egyébként szépen megy. Kormány is egyenesen fogjuk, mert valaki följelent, tehát itt így, de hogy így nem húz el, tehát egyébként rendben van. Hát nekem is ez volt a feltűnő, hogy alapvetően jól megy az autó. Tehát, fék? Hogy... Tényleg, hogy még fékpróbát is akarok tartani valahol. Jó, azt itt ugyanezen az úton meg tudod tenni. Igen, ahol, hát majd megnézzük, hogy nem jönnek-e mögöttünk, előttünk. Nincs itt valami hely, ahol lehet forogni. Tesco parkoló? Vagy? Azon gondoltam, hogy menjünk még tovább egyenesen lefelé, és akkor ott lesz egy olyan út, ami megint csak kevésbé járatos. Mert jó lenne így helyben forogni vele, hogy ahol el lehet férni. Aha, olyanra gondolsz, várjál, azon gondolkodom, hogy... Hát valami plac, tudod, ilyen bótnak a parkolója, vagy ilyenek. Kitekerjük a kormányt. Oké, rendben. Kattog-e? Nem kattog, visszafele is fordulunk. Ebbe az irányba jó a féltengely. Jó, és akkor most mindjárt megnézzük a másik irányba is a féltengely. De szerintem egyébként jó lesz az is. Ugye az előbb erre kanyarodtunk, most emelre kéne kanyarodjunk. Szóval megfordulni szabad, azt nem tiltja a törvény. Jó, azt hittem, hogy kicsit más a tempót akarsz fordulni. Nem, azért halljam, hogy kattog-e a féltengely. Nem vagyok én állat. Nem, ez tény. Jó, féltengely is rendben. Jó lesz. De kurva meleg van, fűtés az van rendesen. Az megy. Az úton gondoltam. Jó, most nem jön mögöttünk senki, először egy szolidabbat, mert nem tudom mennyire... Menjünk még egyenes, ott után egy egyenes szakasz. Tehát a kanyar után egyenes szakasz van. Először csak szolidan akarok fékezni, ugye talán félrehúzza, nehogy berepüljünk az árokba, hogyha... Először csak egy szolid. Ez jónak tűnik. Jó. Kitámasztom magam, és kimegy a lábom. Kimegy a lábon, az szétrohadt a poson. Ez lenne az egyenes szakasz? Igen, muszáj elmegy. Majd mert jönnek mögöttünk is. Igaz, még kúra messze. Hát akkor menjél, utána jó lesz. Átmész a bukkanón, aztán utána jó. Igen, még messze van az, úgyhogy még... Jó, várjál, ez azért 70-70-nél nem akarok nyomni egy satut. Nyugodtan. Megvárunk egy... Hát az, mert ha... az meg jön az a kurva autó. Félreállok, elengedem a faszba. Okay. Nyomni egy satut csak. Nyugodtan nyomja. Nem ismerjük még az autót. Meg kell állni. Hát jó, persze, de most szétesik, kiszakad a futómű, vagy valami. Hát ez
Azért csak átment a vizsgán valahogy. Hát, jó, egy tízest. Nem volt olva semmi. Persze, hogy átment a vizsgán, minden átmegy a vizsgán. Ez Magyarország, baszki, akármi átmegy a vizsgán. Na jó van, készüljél. Ez szépen megállt. Kicsit talán balra húzott. Kicsit balra húzott, és szerintem furcsa volt, mert az elején nem blokkolt, kenődött. A jobb első blokkolt szerintem. Igen, és a másik nem, igen. Ez a fék, még egyet nyomunk. Az meg nem blokkolt, pedig kinyomtam az alján. De rendesen tapossál rá. De rendesen rátapostam. Tehát így rárugsz egyet. Majd mindjárt elmegy a szembe. Ja, kiment a lábam. Igen. Mélyen fog a fék. Jó, mondjuk az enyémben most vadonatúj volt a fék. Én ahhoz vagyok szokva, hogy ott vadonatúj volt a fék. Bazd meg! Hát ez meghúzta balra. Ez meghúzta balra. Féket be kell állítani. Féket azt kegyetlenül fordult így, mint az állat. Még csörömpölt is hátul a szerszámos láda, úgy megdobta. Jó van, na, hát figyelj, nem probléma. Én gyere, elviszed, értem én. Így elviszed. Ne foglalja helyet. Van az az összeg, amire elviszem az autót. Na hát lesúlyoztuk Gábornak az autót, mert hát így kicsit azt mondta instabil. Gondoltam akkor, hogy fektetjük egy pici akkumulátorral, hogy biztosan haza tudjon érni. Elektromos hajtású lett innentől kezdve az autó. Tehát nem panaszkodhat, hogy ez az autó, ez egy hulladék. Az első gyakorlatilag majdnem teljesen elektromos hajtású régi Suzuki, de azt tegyük hozzá, tehát 22 éves elektromos hajtású Suzuki lesz belőle. Na azért most lett ültetve egy kicsit. Igen, tehát viszont stabil, innentől kezdve stabil az autó, tehát kanyarban nagyon jól lehet vele menni. Stabil, látja. Köszönöm szépen, köszönöm. Na, jó van, hát akkor használd egészséggel. Köszönöm. Hát nagy nehezen megalkuttunk, végül is fizettem valamennyit a Gábornak, hogy ez meglegyen, de ezt már láttátok a autóban benne van a fizetség is, és most már így talán több hely lesz a kertben, udvaron, ahol az autó tud állni. Szóval most már megszabadultam a szegény autótól, Gábor meg remélem jól fogja használni. És ha ilyeneket látok, az asszony tudja, hogy mit szoktam ilyenkor mondani, amikor látok valahogy napelemeket kallódni, mindig azt szoktam mondani, hogy milyen szép napelemek, milyen nagy kár lenne, hogyha eltűnnének. És a másik, amit szoktam, úgyhogy itt az a jó, hogy itt Leventén minden egyben van, mert a másik, amit szoktam látni, amik ott vannak, az IBC tartályok, azt nem mutathatjuk? Jó, mindegy. Van egy rakat IBC tartály, az a másik, amire ugyanezt szoktam mondani, hogy milyen szép IBC tartály, milyen szomorú lenne, ha eltűnne, úgyhogy nálad itt lehetne csemegézni. Majd éjjel a platósifával jövök. Jó, és amit ugye mondtam korábban az autóról, azért ezt ne feledjük el, hogy szeretném, hogyha jó állapotba kerülne. Tehát Gábor, légy szíves. Ja, és én lennék, aki jó állapotba kerülne. Te látod azt a zöld autót, hogy nézhet kétszer? Na szóval mindegy, tehát szerintem jó közegbe került az autó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok! Mindig ez a kurva videózás. Minőségi tartalom, mondtál, tessék fölvenni ezt a mikrofont. Minőségi tartalom.